sziasztok, én BRPV vagyok, és itt van velem Benji. Ahogy tud, csak Orbiti, bár nem hallanak szerintem. Jolóhú. 2v1, jó van. Akkor őket hagyom. Ugye 2001. rész és BR szerverekről nem tudom ki ez a szerver. De most a BRPV-n vagyunk, ez a lényeg. A 4. rész, igen, most így jön folyamatosan a részek, mert úgy van kedvünk unalomból csinálni a videót. Van kedvünk vonalazónak. Hát unalomból, igen. Ja, Hát nem tudok semmi más sem, úgyhogy még egyet felrakunk. Egyébként 10 feliratkozónál lesz valami nyeremény sorsa, azt még nem tudom mi. Most B nincs, úgyhogy megpróbálok B-t gyűjteni. Csak egy másik karit, aminek majd tudom. Valami Skype-on jelentkezünk játszani és És aztán jó, de tudom, az nem annyira nagy nyeremény. Mert megpróbálok egy nyereményjátékot csinálni, B. Akkor egy kicsit küldhetni, és akkor abból egy kicsit csinálunk. Mert én is azért pörgetek, meg nyerek. Azért ne higgyétek azt, hogy nincs most volt már B. Most nem annyira csóró vagyok, csak látok is azért akarok figyelni. Nem csak magamra. Ez szívem volt. Bocsánat a háttérzavért. Kutyaugatás van. Kutyátok? Persze, tudom. Mi a neve a kutyátok? Vito. Mi? Vito! Az meg! Bocsánat, Zoli. Vito, nyugi. Hát be van zárva a szobám, úgyhogy nem halljuk. Az a jó. Hol beszéljen meg? Be fogok kopni. Sütetem? Nincs mellesem. Hol vagy? Jó, cseréltem. És hát ilyen gagyi szedtem. Hap. Jó. Aha, nincs. A béna PvP-s szedjem le, vagy a jobbat? Mind a kettő. Vigyázz, Most bocsánat ezért a lopságért, de nem hoztam pótot. Tudom még ő. Nem hoztál fotót, az jó. Hát igen. Nem bírnak PvP-zni. Jó, beállítom azt, hogy beállítások, látószög legyen most 80-on. Azt hittem, azt mondod, hogy beállítod a hekkedet, mert nincs is hekke. Nincs Azt aztán nagyon vertem volna a gyereket. Na megyünk akkor ki, ameddig meg nem hallunk. Lehet, hogy megint nem tudok majd köszönni a videóban, de nem zavar, remélem titeket. De aki majd átküldi Sony Vegas-t, annak nagyon örülnek, és akkor nem lenne az, hogy nem tudok köszönni. Ja persze, akinek nincs meg. Annyit rajongod. Jöhet ez a Luca kilépett, vagy Lucas. De ne old! Jó. Akkor Ne jó. oldod! Én már ezt tudom. Nem, mert ő a kedvenc gyerekem, őt szeretem Akkor a kicsapni. bandártól. Jó, a kisbabám. Dehogy? XD. Az a neve csörgő picsa. Azt adám a gyerekemnek a nevét, dehogy. A példaképem lenne, ugyanazon. Akkor bocsánat, akkor nem nézz a videót, ilyen egyszerű. De megpróbálunk nem csúnyán beszélni, ilyen szexik vagyunk. Csak tudod, idegesítőjük a mesteremci. Nem Punkix-szal, meg ilyesmivel van baj, csak a hülye lov gyerekekkel. A 9 évesekkel. Igen. De amúgy minek játszunk, ha vannak 9 évesek? Hát igen, akkor max ilyen Cségó, meg Team Fortress, meg Igen, az 2 van nekem nagyon Cségó is. 7 éves vagyok. Hát most jó, hát nem kell csúfolni. Meg lehet, hogy FIFA 16 vagy FIFA 15-ben lesz videó. De Valamelyikben. csúfolhatok. Hát de egyiket azt adjon itt igazából nem. Láttam már mindenét, ami csak van. Milyenkor a Six-Six-tel? Mindegy. Nincs rajta OP. Én lesz a Six-Six-ről. Jó, már 4 perce megy a videó. Oké. De én PvP-zek vele, mondom, hogy mennyire a kubizira. Jó, itt a gyerekem. Szájba baszott kecset. Mi a pina bazzal, nem 8. Hullott.
Levi. Heltáj. Ez megüt 6 blokk. Hogyha tudnám, hol vagy. És az lehetetlen 6 blokk. Ha melyiknél vagy, kinél vagy? Ott a várnál. Aha. A várnál vagyok. De Okay. várjál picit azért vetítsd be az egződöt, úgyhogy ne. Ok. Ez azért nem kéne annyira unalmasnak lenni, hogy vetítem. Úgyhogy nem baj, hogy segítek. De azért nem akarom unalmassá csinálni a videót. De jó van, már te buzi nem. Vagy akarsz vele egyvégyezni? Mi? Akarsz vele egyvégyezni, vagy nem? Veled. Nem, vele. Hát már volt egy Ja, olyan. lehet. Ja, akkor itt van, én megyek. És azt hisz egyébként, hogy Hullott. hát ez könnyű volt. Ez rohadt könnyű volt. Olyan könnyű vagy, mint csinálni. Nem leestem. Jó. Fütyi. Bocsánat. Háci volt. Csak megnéztem meg, hogyha így köhögök, akkor mennyire megy föl a hang, nagyon fölmegy, hogyha így köhögcselek. Nem, egy picit eljegyezünk. Jó, van nyomassuk, ameddig nem kapunk, már nekem nincs Nem. cserét. És én mindjárt kapok Hát 20 itt szót. az a baj, hogy itt kéne, mert itt nem lakolok. Hiszen én meg itt laggolok, mert ott vannak az utcák. Jó, akkor ide. Vagy gyere Gödörbe. Szólva. Gyere. Jaj, ne oda a sárga fosba, ne. Ne úgy. Jó. Szia, babuci! Én meg pedig itt vagyok. Elkoptam, úgyhogy mehetünk. Hogyha az pótot, mehet tovább. Hé, bazd meg! Mi van? Ne, de mondom, hogy kopásig megyünk. Hogyha az pótot... Ja, nézd, akkor én így, várjál. Nézd, várjál. Akkor így leszek én, te meg úgy, hogy úgy. Várjál, de várjál, a pótikat beszélni, és utána. Bár így rohadt könnyű lesz. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bassza meg! Hova tűntél? Nem láttalak. Az durva volt, hogy így kicsaplak. Nem mondom, én még egy csomó... Egy hete vagy 2 hete mesterem szézek. Ajaj, itt egy lóv! Meghaltam. Meghaltam. Akkor meg ebbe a kis tucba kimegyek, azt akkor, ha meghalok, akkor vége a videónak, ilyen egyszerű. Én meg befágok. És akkor még ez a videó lesz, aztán vége. XX köharcos. Ajda laggolok itt, mert itt vannak a cuccok, meg megy a videó is. Most ne gyere a segíteni helpelni, azt akkor egy vég lesz. Egyezünk úgy, hogy egy pótos. Nem, most nem, mert... Légy szép. De most nem, mert egy végyezek, aztán, hogyha megfoltam, akkor vége a videónak. Fő kell mennie, akkor közben laggolok, te fogsz nyerni. Meg előbb is volt 2-1-1, úgyhogy nem te akartad, meg most is volt egy. És ez mind videóban. Úgyhogy szerintem már állj le. Levett a szettjét. De jó. Olyan. Hát kiskocsa. Ilyen 2 éves meséket nem mondj már a videóban. Senki sem érdekel, hogy született meg hápáp kicsikacsa. Ez babás. OP. Jó messzi ment. De bazd meg, miért jöttél be, köcsög? Azért fel akarom szedni a cuccokat. Jó, mehetsz a dolgodra. Ajaj, van. Hogyha üt, ne üssed meg. Most ez az én egy védje. Hát kösz, mindenkit ütött. Oké, akkor sziasztok, én BRP voltam, itt volt velem Benji, sziasztok. Ütött.